A Gyermei Vállalatcsoport Magyarország meghatározó élelmiszeripari vállalkozása. A több mint 6 évtizedes múlttal rendelkező, magyar magántulajdonban lévő vállalat növénytermesztéssel, állattartással, tojástermeléssel, gabonaörléssel és tésztagyártással foglalkozik. Az alapanyagtermeléstől induló, egymásra épülő termékpályák vertikális integrációban működnek. Ez a működési rend egy minőségcentrikus, költséghatékony, a szállítási költségeket és így a környezetterhelést is minimalizáló termelést tesz lehetővé. A Magyarország egyik meghatározó élelmiszeripari vállalkozásának számító cégcsoport európai méretekben is versenyképes üzemméretben, magas automatizáltsági fok mellett folytatja fő tevékenységeit. A hatékonyan működtetett rendszernek, a hozzáértő szakembergárdának köszönhetően a cég sikeres termékei piacán folyamatosan fejlődik, biztos pénzügyi háttérrel rendelkezik. A megtermelt eredmény legnagyobb része visszaforgatásra kerül, és folyamatos beruházáson keresztül javítja a műszaki színvonalat és az üzemméretek növelésén keresztül a hatékonyságot. Tésztagyártásban piacvezető a vállalkozás, egyre sikeresebb az országhatáron kívül is. Így immár a régió egyik legjelentősebb tésztaüzemének számít. A termékpalettán a friss tojásból készült tojásos tészták mellett a durum termékek is széles választékban elérhetők. A malmászott területén két nemzetközi szinten is korszerű, jól kihasznált malom működik Gyermelyen. A lágybúza mellett durumbúza örlésével is foglalkozik az ágazat. A folyamatosan bővülő értékesítésnek köszönhetően az ország egyik meghatározó malomipari szereplőjévé vált. Tojástermelésben a tésztához hasonlóan piacvezető a vállalatcsoport. A napos csibétől indulva saját takarmánnyal, zárt rendszerben történik a jércenevelés, majd a tojótyúk tartás. Így biztosított a kiváló minőségű friss tojás, mely részben a tésztagyárba, részben pedig héjas tojásként a piacra kerül. A Gyermei Vállalatcsoport közel 500 munkavállalója mellett beszállítóin keresztül további több száz vállalkozásnak nyújt biztos felvevő piacot és megélhetést.